azt a két olyan esetet mutattam be nektek, mind a két kis állatot kutya megtépte, és kis kedvencek egymásba is akkor akár tehetnek, hogy akár életébe is kerülhet, mondjuk egy nagyobb testű kutya egy kisebb kutyát vagy egy macskát megfogja, akár meg is ölheti. Szerencsés az, aki túléli, szerencsés az, aki később is életbe marad. Ő egyik szerencsésnek mondható paciens, akinek egy kutyaharapás után ilyen sérülései lettek, amit most napok óta kezelgettünk, gyógyítgatunk, és majd egyszer össze lesz varva, ilyen szintű sérülések vannak, elhalt a bőr. Aztán majd szépen össze lesz zárva, össze lesz varva, és akkor egy kicsit ilyen karcsúbb, vékonyabb, derekó kis macska lesz. Hát muszáj, hogy megmaradjon, meg fog maradni. Tina, páciensünk 3 napja került hozzánk, nagyon megszerettem, mindig beszélget velem, akkor itt vagyunk, engem szemelt ki kis kedvencének. Őt egy nagy kutya szedte szét. Tinával az van, hogy most már jobban van, már evett is. Bár azért nagyon nehezen, de lehet, hogy nyelni kell a falatokat. Az egész torkát megfojtogatta a kutya, így szétment, és ez egyik foga kitört. Az a kitört foga ott lent volt a sebébe. Nyelve szinte ketté volt harapva, és ezen kívül még az volt, hogy az alsó állkapocsnál teljesen a csontig így szétszette az egész nyelvgyőket és a pofaizmokat, és azokat vartuk vissza, és egy dréncső van beültetve, hogy esetleg valaki ki tudjon tisztulni. Egész jó állapotban 3 napos vagy sérülés után, az azt jelenti, hogy hát ő hamarabb meg fog gyógyulni, mint ahogy gondoltunk. Ügyes kislány is nagyon dumás. All else a cat is building the air.